Hello srácok, ez a Gaming is Fun, és elérkeztünk az Operátoriskola sorozat 31. részéhez, amiben a főszereplő a hegy, a francia GIGN alakulat támadója, Montagne. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, igazán nagyra értékelem, remélem tetszik, ha így van, nyomj egy lájkot, írd le te is a véleményedet, oszd meg, hogy jusson el másokhoz is, és ha még nem tetted volna meg, akkor iratkozz fel. Ez a sorozat pedig arról szól, hogy a Rainbow Six Siege-ben minden egyes operátort értékelek egy 1-től 10-es skálán, a fegyverkészlet, a gadget és a variálhatóság terén, A, B, C vagy D kategóriába sorolom őket, és elmondom, hogy miért használj egy karaktert, vagy miért ne. A videójában visszaemlékezéseket hallhatunk a pajzssal kapcsolatban, amire Montagne úgy tekint, mint a harcos társára, és igaz, hogy egyszer-kétszer meg kellett heggeszteni, de eddig még sosem hagyta cserben. Lássuk az első kategóriát, ami a fegyverkészlet. Egy elsődleges fegyvere van, ami egy kinyitható pajzs, neve a szikla, franciául Le Roc. Vizuális személyre szabhatósági elemek érhetőek el hozzá, tehetsz a shieldje skint és charmot is. Két másodlagos fegyvere van, az egyik a P9 pisztoly, aminek 30 a damage-e, 16 plusz 1 golyó fér bele, a recoil-ja pedig nagyon kicsi. Én muzzle break-kel és lézerrel ajánlom. A másik pedig az LFP 586 revolver, ami 77-et sebez 6 töltény fér bele, a visszarúgása pedig óriási. Én lézer teszek rá. Mind a kettőt szeretem igazából, majd a variálhatóságnál még beszélek róla egy picit. Két másodlagos eszköze van, a smoke vagy a stun grenade, ki melyiket szereti. Én jobban szeretem pláne egy olyan lassú karakternél, mint Montagne, a smoke-ot, ugyanis ha már vele vagy, úgy is hallanak, legalább amíg végignéz egy folyosón, ne lássanak. A stun pedig többnyire arra való, hogy rádobod egy enemire, megvakul és megsüketül, de ráfutsz és lelövöd. Erről is fogok még a variálhatóságban beszélni. Shieldes szinten szerintem egy teljesen korrekt fegyverkészete van, bár óriási hiányzó a breaching charge, úgyhogy erre a kategóriára én Montagne-nak egy 7 per 10-et adok. Jöjjön a második szempont, ami az elsődleges eszköz, vagyis az egyedi, más néven unique gadget. Montagne gadgetje a Le Roc, vagyis a szikla. Ez egy pajzs, de amiben különbözik a többitől, hogy kinyithatja akkor, amikor akarja, annyiszor, ahányszor akarja, és annyi időre, amennyire akarja. De mire is jó ez? Arra, hogy érinthetetlen legyél. Még viszonylag rég a Dustline-nal érkezett egy buff, vagyis erősítés Montagne részére, amikortól a shieldje már nem csak szemből, de oldalról is védi, így odaállhat egy ajtóba, nézhet jobbra-balra, infózhat anélkül, hogy bármilyen baja esne. És a Nitro Cell nerf óta már egészen jó operátor ő, hiszen ha teljesen ki van nyitva a pajzsja, és úgy elé dobnak egy Nitrót, lehet az a C4 1 méterre is, akkor is maximum körülbelül 10 HP-ja fog lemenni. Tehát magyarul megvéd a golyóktól és a robbanószerektől is a shield. Továbbá a csapatmunka magas iskoláját lehet végrehajtani segítségével, mert a gadgetjével egész szobákat, így embereket is kizárhat a játékból, vagy védheti úgy a defusert, ahogyan senki sem tudja. Egyéb iránt már negyed annyi időbe telik visszacsukni a pajzsát, mint eredetileg, ami szintén egy jó változtatás Montagne-nak. A gadgetje hasznosabb, mint sokan hinnék, de még sok időt kell belefektetni, amíg egyé válsz a shielddel, és minden helyzetben megfelelően tudsz dönteni, hogy most éppen kinyitva legyen, vagy sem, de lássuk a pontszámot, ami Montagne-nak ebben a kategóriában 9 per 10. Nézzük a variálhatóságot. Montagne 3 armoros és 1 speedes, emellett shieldes, így egy jó headsettel a pálya másik végéről is hallani, hogy hol jár, ami elég gáz, viszont a leginkább védekező támadó, ami egyébként gyakran hasznos. Aki őt választja, tisztában kell lennie vele, hogy Montagne egy support, vagyis támogató karakter, akinek nem a killek mérik a jóságát. Neki az a dolga, hogy segítse és védje csapattársait, és játssza az objektívet.
Egyenes ellensúlya neki Echo, ugyanis ha berészegíti a drónjával, a shieldje visszamegy picire, és az nagyon kellemetlen tud lenni, pláne hogyha mondjuk egy nagy folyosó közepén állsz, úgyhogy néznek szemből a védekezők. Említettem, hogy itt fogok beszélni kicsit a fegyvereiről, ugyanis ha vele vagy, fontos, hogy melyiket hozod, ugyanis a P9-szel nagyon gyorsan kell lőni megállás nélkül, a revolverrel pedig mindig meg kell várni, amíg visszaáll a lehető legkisebb hipfire-re a négy fehér csík. És témánál vagyunk, hipfire. Aki nem tudná, ez csípőtűzt jelent, vagyis amikor nem vagy becélozva, csak tulajdonképp félig meddig vaktában lövöldözöl. Ellentétben az összes többi nem shieldes operátorral tilos becélozni. Egyszerűen utálom látni, amikor egy csapattársam teliben néz egy banditre, a bandit ő rá és lehúzza a shieldjét, és ezzel a fejét és a fél mellkasát védtelenné teszi. Egyetlen egy eset van, amikor megengedett az ADS, Aim Down Sights, magyarul becélzás, akkor, amikor egy enemy háttal van neked, és egyáltalán fogalma sincs róla, hogy te ott vagy, de én olyankor is lehet inkább azt ajánlanám, hogy menj közelebb és hipfire vagy kés. Újabb témánál vagyunk, menj közelebb. Menj közelebb, ugyanis a hipfire 4-5 méteren kívül csak a töltény pazarlását jelenti, és késelni sem lehet, csak ha extrém közel mész az enemihez. Ezt én úgy szoktam, hogy mihelyt beérek az épületbe, kinyitom a gadgetjét, ugyanis csak így van biztonságban. Nincs olyan, hogy hopp, itt egy védő, majd jól felkapom az ékokot a fejére, és beleeresztek egy sorozatot az R4C-vel, ilyen nincs. Szóval mész, mendegélsz, lehetőleg egy csapattárs kíséretében, mindig elől, látsz egy enemit, A. Azonnal szólsz, hogy itt ez és ez az enemi van, B. Megállás nélkül spottolod, C. Úgy állsz, hogy a csapattársad mögület kipíkelve könnyedén le tudja lőni a védekezőt. Ha ez nem lehetséges, mert mondjuk nem segít neked senki, vagy mert meghalt, aki mögötted volt, akkor kinyitott pajzsal közelítesz felé, és amikor már nagyon közel vagy, addig lősz mellkas magassághoz igazítva, hipfire-rel, amíg ki nem fogy a fegyvered, per meg nem hal az enemi. Ha kifogyott és még nem halt meg, akkor mész közelebb, és késelsz. Megint témánál vagyunk, késelés. Légy az első, aki késel. Nagyon fontos, hogy jó ütemben kell késelni, de még fontosabb, hogy elsőként. Hogyha egy védő beleüt egy pajzsba, az azonnal oldalra fog löködni, és a teljes teste védtelen lesz a támadónak. Ez a pillanat, amikor kb. Meg vagy baszódva. Egyetlen értelmes dolog, amit tehetsz, az, hogy jobbra elnézel körülbelül 90 fokkal, megvárd, amíg visszaér a shield, és egyből vissza ránézel a védekezőre. Ez se segít mindig sajnos. Még a másodlagos gadgetről egy szót. Minden esetben a füstgránátot ajánlom, ugyanis a stunnal csak magadat fogod megszívatni, hiszen azt rádobod egy enemire, majd ráfutsz és lelövöd. Igaz, ezt szoktuk normális esetben csinálni, nem? Na igen, de itt van az, hogy ráfutsz. Akármi is történik, bármi is van, a legnagyobb hülyeség, amit egy shieldessel tehetsz, az a futás. Ugyanis ilyenkor, akárcsak amikor belelőtt a pajzsodba egy védő, a teljes tested látszik és védtelen. Én még épületen kívül is csak nagyon ritkán futok. Hát ez a levezetése annak, hogy miért a smoke-ot kell vele használni. Lényeg a lényeg, hogy türelmesen kell megtanulnod montannyal játszani, mert ő egy dolgot tud, a támogató pajzsos szerepét alakítani, de azt is csak sok tanulás után, így én neki variálhatóságra egy 4/10-et adok. Ahogyan pedig a számok kihozták, Montany egy 6,7-et ért el a maximális 10-ből, így a C kategóriába került, ahol egyáltalán nem rossz operátorok vannak, hanem azok, akik szituáció függőek, lásd Frost, vagy sok gyakorlást igényelnek, lásd Caveira, vagy Montany. A következő részben Miráról fogunk beszélni, aki kedden érkezett a játékba, a spanyol védekező hölgyről van szó, és egy kicsi újítással fogunk a operátoriskolában itt a folytatás felé tekinteni, hiszen az egyik, az utolsó kategória kicsit meg fog majd változni, a variálhatóság egy kicsit átalakul olyan irányba, ami már ebben a videóban is látható volt.
Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, igazán nagyra értékelem, remélem tetszett, ha így van, nyomj egy lájkot, írd le te is a véleményedet Montanyról, hozd meg, hogy jusson el másokhoz is, és ha még nem tetted volna meg, akkor iratkozz fel, legközelebbi pedig Gaming is Fun, és sziasztok!